Úgy vélem, mindez a placebo hatásnak köszönhető. Szeretném kideríteni, ebben rejlik-e a közvélemény alternatív gyógyításba vetett hitének kulcsa. Nem értek egyet, szerintem történik valami. Miért van az, hogy csak nálunk működik a placebo, a rendes orvosoknál nem? Ó, ebben ők is nagyon jók. Az alternatív gyógymódok elárasztanak bennünket. Láthattuk, hogy többségük nincs szabályosan tesztelve, és azt is, hogyan csapják be az embereket. Üdvözlöm! Jó napot! Hogy van? Köszönöm, jól. Nagyszerű. Kineziológiai kezelést szeretne? Igen. Tudja, mi a lényege? Remélem, megtudom. Jó, feküdjön le ide. A dolog iróniája, hogy éppen ebben a csalásban rejlik a sikerük. A kineziológiában felszámoljuk az energia áramlásának gátjait a meridián rendszerben. A testünkben 14 meridián, illetve energiaútvonal fut. Láthatóak ezek mikroszkóppal, vagy bárhogyan? Nem hinném. Nem. Sajnos nem. Jó, köszönöm. Olyan vagyok, mint egy könyvtár. Mindezek az energiaútvonalak elraktározódnak bennem, ön pedig kiválasztja, melyiket szeretné. Ez pedig itt kovász. Most megérintek egy pontot a fülénél. Ez egy allergiateszt. Nincs feszültség, teljesen elernyed. Akarja, hogy folytassam? Igen, kérem. Rendben. Be kell vallanom, egészen élveztem a kineziológiát. Sikerült ellazulnom. De mi az, ami segít? A lábam ütögetése? Egy kedves nő kezének érintése? Vagy valamiféle remény, hogy amit csinál, az gyógyító hatású? A placebo hatásról beszélek, a szuggerálás ereje általi kezelésről. Megérintek pontokat a fején. Itt és itt. És azt szeretném, ha arra a mondatra gondolna, félek, hogy semmibe vesznek. Az emberi lények rendkívül bonyolult öngyógyító mechanizmus fejlesztettek ki, mindenekelőtt erős immunrendszert. Félek, hogy semmibe vesznek. Lehetséges, hogy bármilyen gyógyítóval való kapcsolat az öngyógyító képességeinkre van hatással? Néhány evolúciót kutató pszichológus úgy véli, ez lenne az egyetlen racionális magyarázat az irracionális gyógymódokra. Félek, hogy semmibe vesznek. Azért működik, mert ennek nagy része valójában öngyógyítás. Ha a fájdalom elmúlik, a placebo gyógyszer beszedése után, vagy akupunktúra hatására, akkor az agyunk csökkentette a fájdalmat. Ezek szerint mindenképpen jobban lennénk. Minek az alternatív gyógyítás, ha egy igazi orvos is megteheti ezt? Az igazi orvoslás is ezt teszi, de azt hiszem, nem szabad alábecsülnünk azon személyek erejét, néha felsőbbrendű erejét, akik mókás nevek vagy kifejezések mögé rejtőznek, mert egyes emberek sokkal fogékonyabbak az ilyesmikre, mint mondjuk egy sebészorvos tekintélyére. Mindazonáltal én vágyom arra, hogy megtudjam, mi az igazság. Ön szerint valójában mennyire hiszik el az alternatív gyógyítók azt a sok zagyvaságot, amit beszélnek, a teóriáikat a bájitalaik mögött, és mennyire tudják, hogy mindez csak placebo? Ámításról van szó, vagy önámításról? Szerintem sok esetben önámításról beszélhetünk, sőt, még csak arról sem. A saját tapasztalataik azt mutatták, hogy ezen kezelések hatásosak, tehát hisznek bennük. Így hát ki kell találnunk egy racionális, spirituális vagy mágikus magyarázatot arra, amit tesznek. Tegyük fel, hogy ön egy csodatévő 2-3 ezer évvel ezelőtt, például Jézus, és látja, hogy miután azt mondta a bénának, hogy keljen fel és járjon, ő megteszi. Elégedett lenne önmagával, nem? Igen. Pedig csak placebo effektus volt. Igen. Hiszem, hogy a tudományos orvoslás hatékonyabb és becsületesebb gyógymódokat kínál, de elfogadom Nick Humphrey nézetét, miszerint az alternatív gyógyászat különösen jól használja a placebo effektust. A globalizált 21. század heti 7 napon, napi 24 órában zajló egérfutamában az emberek egy kis szünet után sóvárognak. Egy alternatív gyógyász felkeresése 1 órányi lazításra és elmélkedésre ad lehetőséget, ha szerencsénk van, bálna zenével kombinálva. Az alternatív gyógyászat zömmel a kényeztetésről szól. Azt éreztetik a beteggel, hogy ő áll a figyelem középpontjában.
A kényelem a lényeg, úgyhogy helyezze magát a lehető legnagyobb kényelembe. Azt szeretném, ha ellazítaná a fejét. Először is gyengéden megmasszírozom itt. Olyan, mintha semmit sem csinálnék, annyira gyengéd mozdulatokkal teszem. Miközben túlterhelt nemzeti egészségügyi szolgálatunk átlagosan pusztán 8 percet szán egy orvos-beteg találkozóra. Most fordítsuk balra. Most meg jobbra. Ezt pedig aktivátornak hívjuk. Egy alternatív gyógyító egy egész órát fordít rá. Rendben? Igen. Szép kis summáért persze. A londoni Hale Klinika a gyógyítás művészetének széles palettáját kínálja ősi és modern módszerekkel. Többségük azt az érzetet kelti, mintha jobban lennénk, ám anélkül, hogy igazán hatékonyak lennének. Más szóval pusztán placebóról beszélhetünk. Ha tanulmányozni akarnám a placebo effektust, akkor azt tenném, amit maguk. Egy sor lenyűgözőnek tűnő dolgot vetnék be, melyek jól hangzanak. Bonyolult szavakat használnék, kvantumelméletről, fényekről, villanásokról beszélnék, hogy elkápráztassam a beteget, és azt az érzetet keltsem benne, hogy valami történik, valamit csinálnak vele. Történik valami, úgyhogy nem értek egyet azzal, amit gondol. Szerintem történik valami. Miért van az, hogy csak nálunk működik a placebo, a rendes orvosoknál nem? Ó, ebben ők is nagyon jók. Amikor elmegyek az orvosomhoz, és pusztán csak beszél hozzám, csodálatos módon gyógyultnak tűnök. Ez roppant fontos. Igen, fontos. Talán gyógyító energiát ad át önnek. De ő nem így hívja. Nem, de így kéne hívnia. A beszélgetés fontos, hogy felderítsük az eset hátterét, de nem hiszem, hogy kizárólag emiatt van rá szükség. Az udvariasságnak ennél sokkal messzebb menő hatása van. Szerintem. Igen. És végeztek valaha klinikai teszteket a módszereivel, vagy csak úgy alkalmazzák őket? Néhány évvel ezelőtt végeztünk egy kutatást a Hammersmith kórházban, sztrókos betegekkel. Milyen módszerrel kezelték őket? Ajurvédikus kezelést kaptak, úgynevezett mamamasszást. Ez egy bevezető tanulmány volt, és néhány betegnél javulás volt észlelhető. És mi jelentette a kontrollt? Nem volt kontroll, ez csupán egy eredmény, egy tanulmány. Tehát nem volt igazi teszt? Nem. Ön szerint két norma létezik? Az orvosoknak 6 évig kell tanulniuk, hogy gyógyíthassanak, ezzel szemben önöknél túl könnyű praktizálni képzés nélkül, és mindenféle... Melyik módszerre gondol? Mondjuk az ajurvédikusra. Egy 4 szintes képzés van a Middlesex Egyetemen. És mit tanulnak? Az ajurvéda alapelveit, anatómiát, fiziológiát. Az ajurvédikus gyógyítás az egyik legősibb orvoslás. Ősi, de emiatt nem feltétlenül jó. Nem, de rengeteg tapasztalat áll mögötte. Az az elgondolás, miszerint az ősi egyenlő a bölcsességgel, megtévesztés. A dolog iróniája, hogy a tehetős nyugati társadalmi osztályok tolerálják a hindu gyógyító mágiát, miközben Indiában az emberek a lábukkal szavaznak, a modern vakcinákat és antibiotikumokat részesítve előnyben. Az ajurvéda felélesztése olyan, mintha visszatérnénk a piócás vércsapoláshoz. Az orvostudomány számára az ősi azt jelenti, hogy a baktériumelmélet előtti, amikor még nem ismertük a betegségek kialakulásának okait. Hajdanán mindez a tudatlanságon alapult, és az évek nem szépítettek rajta. Megtévesztő módon egy nem létező aranykor felé fordulunk, miközben a biztonságosan tesztelt, hatékony orvoslás aranykorát éljük, melyben felszámoltuk a csecsemőhalandóságot és olyan betegségeket, melyeknek a létezéséről is megfeledkeztünk. Beszéljünk a nyugati tudományos orvoslásról. A 20. és 21. században egy világméretű oltási programnak köszönhetően olyan rettenetes betegségeket számoltunk fel, mint a paralízis vagy a himlő. Vagy ott vannak az antibiotikumok, melyek nélkül én már nem lennék itt, de nagy valószínűséggel önök sem. A vérátömlesztés, a sebészi beavatkozások mind-mind tudományos tételeken alapszanak, és tudományosan képzett orvosok alkalmaznak olyan módszereket, melyeket szigorúan teszteltek újra és újra, ami nem mondható el az úgynevezett alternatív gyógyításról. A
A babonás alternatív gyógymódok elfogadása magában hordozza a tudományos fejlődés kétségbevonását, és aláaknázza az orvosi haladásba vetett hitet. Amint láthatták, az orvostudomány elleni támadás pusztán egy kis részlete az irracionális hiedelmek térnyerésének. Legyen szó ajurvédáról, jóslásról, homeopátiáról vagy asztrológiáról, olyanokkal kerülünk szembe, akik tagadják világunk bizonyságait, és a valóságot olyan dogmatikus hiedelemrendszer mögé rejtik, melyet a hagyományok világából ástak elő. A szkeptikus, racionális vizsgálódás mindig a legjobb megközelítés. Nem kell haladnunk a csordával, hogy divatos, kipróbálatlan hóbortoknak hódoljunk. Ne befolyásoljon így vagy úgy a média zavarkeltése. Próbáljunk önállóan gondolkodni és nyitottnak lenni. Kérdéseket feltenni, elfogadni a megerősített bizonyítékokat. Az értelem megszabadított a babonáktól. Több évszázadnyi haladás után, ha hátat fordítunk neki, az a vesztünket okozza. Magyar szöveg Szász Andrea, narrátor Vágó István. A magyar változatot az IQ Kábel TV megbízásából a Synchron Systems készítette.